Az elmúlt év márciusának elején adták át Nyíregyházán a városi jégpályát, több évtizedes álmát beteljesítve a jegesportok szerelmeseinek. A szabvány méretű küzdőteret azóta belakták a korisok és a jégkorongozók, sokan húznak korcsolyát a megyeszékhely lakói közül is, így szűk egy év elteltével már a 30 ezerhez közelít a látogatók száma. Az üzemeltető nyíregyházi sportcentrum a következő hetekben több programmal igyekszik kedvet csinálni a jegesportokhoz. Szeretnénk színes programokkal megtölteni a jégpályát, és most pénteken, vagyis január 25-én 7 órától egy vágy party várja majd a látogatókat. Természetesen a vágy partihoz illően mindenkinek fehérben kellene érkeznie, és bízunk abban, hogy nagyon jó hangulatban fognak tudni majd korcsolyázni. Majd később a februári időszakban, február 19-én szeretnénk rendezni egy sorversenyt az általános iskolák részére. Az első 10 általános iskolának a jelentkezését fogjuk elfogadni, és bízom benne, hogy nagyon sokan fognak jelentkezni, és problémát fog jelenteni az, hogy kikerülhet be az első 10-be. Valamint a Valentin napra is szeretnénk valamilyen meglepetéssel szolgálni. Azt még el kell döntenünk, hogy pénteken vagy szombaton, de meg fogjuk találni azt az időpontot, amikor a jégkorong mérkőzések megengedik azt, hogy Valentin napi partit tarthassunk, és természetesen, ahogyan az nem meglepő, jégkorong mérkőzésekkel, utánpótlás jégkorong mérkőzésekkel is folyamatosan várja a jégpálya nézőket, és bízom abban, hogy nagyon sokan fogják megszeretni a jégkorongot is, illetve a korcsolyázást. A nyíregyházi jégkorongozó korosztályos csapatai február 10-én, 16-án és 23-án, valamint március 10-én lépnek pályára miskolci, hatvani, békéscsabai, kazincbarcikai, jászberényi, sátoraljaújhelyi és debreceni riválisok ellen.